Nagyon profi a csapatot. Szia! Szia! Na mesélj egy kicsit ezekről a paprikákról. Mi hagyományos fajtákat termesztünk. Én az őrleményhez úgy szoktam vetni, hogy van egy sor, ami lefelé nő. Igen, azt láttam, hogy van így van. felfele meg lefele álló. Mellette pedig a felfelé álló, és igazából a fennállósnak sokkal jobb a festéktartalma. Sajnos egyre nehezebb megtermelni, tehát nekem is van már olyan szakasz, ami tisztán csak csüngő fajta. Én a csüngőből a szegedi 80-as szoktam használni, ez egy hagyományos magyar szegedi fajta. Ahhoz képest, hogy csüngő nagyon jó színe van. Sok benne a mag, és ezáltal a magjában az olajtartalom is. Ez adja az ízét a paprikának, és ha sok az olaj benne, akkor a szín is jobban el tud terülni egy pörköltbe mondjuk. A fennállósnak viszont valamennyivel jobb a festéktartalma, kevesebb benne a mag, kevesebb a magjában az olaj. De sűrűbb faj. Ha önmagában ezt termelném, csak akkor kicsit kesernyés lenne az őrlemény, a csüngő miatt meg nagyon édes. Akkor te kevered. Így van, de az a lényeg, hogy nem otthon játszok vele a szárítás után, hanem már itt rögtön úgy van vetve, hogy keveredjen. És ezt magról vetetted, vagy? Igen, ez helyrevetéssel készült, tehát ez nem palántázunk. Helyrevetéssel március végén, nagyjából egy hónap, hogy ki kell, nyilván időjárás függő, és ki kell, utána egész évben kézzel kapáljuk. Persze, tehát van traktoros kultivátorozás is, tehát hogy géppel is átmegyünk rajta, a sorközöket azzal kapáljuk, a sorát kell kézzel. Ezt körülbelül július közepéig tudjuk csinálni, utána már csak kézi. És a locsolással mi újság? A paprika úgy tudom a házi kertbe. Svédkor szokott, mi itt öntözünk. Igen. Mi itt öntözünk. Igazából ez felső öntözés, egy esőslet öntözés. Van egy régi öntöződob, hozzá konzol, és akkor egyszerűen 40-45 métert beöntözünk. De sűrűn kell. Igen. Ugye a média szerint idén csapadékos év volt, 8-szor öntöztem, tavaly az aszályos évben csak 4-szer, úgyhogy itt nem egyszerű. Jó, tavaly kaptunk egy nagy jeget, sok esővel, és utána sokáig nem volt öntözés, azért úsztuk meg 4-szer, de igen, sűrűn kell öntözni. Szerves trágyát használunk, műtrágyából nagyon minimálisat. Tehát én inkább próbálok így a hagyományos termelés mellett maradni. Nekem nem az a cél, hogy nem tudom, 30 tonna lejöjjön egy hektárról, inkább az a cél, hogy jöjjön le 15-18, de az ne legyen túlfújva nitrogénnel, az legyen jó minőségű. Nincs értelme, hogy túlnyomjuk, és utána meg beteg lesz, stb. És akkor kidobáljuk. Igen, mondtad, nem is permetezem. Permetezem, csak rovarölőket nem nagyon használunk. Levéltetve ellen parafinolajat használok. A gyapottok bagolylepke az, ahol nem tudjuk kikerülni a rovarölőszert. Ez mindig nyár közepén szokott jönni, de idén szerencsére olyan kicsi volt a rajzás, hogy nem permeteztem én. Tehát növényvédősként próbálok így kicsikét integrált növényvédelemben gondolkodni. Tehát nekem vannak kihelyezett szexferomon csapdák, amik a gyapottok bagolylepkét gyűjtik, és amikor azt látom, hogy na most rajzás van, akkor tudom, hogy mondjuk 5-6 nap múlva kell permetezni, mert akkor van a lárva kelés. Kicsit segítek már. Jó. Látom, hogy jó lesz, szárra együtt szedik. Ja, persze, mindenképpen. Szár nélkül szószokba szokták szedni, ugye ott a száraz nem jó. Nekem muszáj szárral legyen, mert most bekerül ilyen rasseltömlőkbe, és kilógatjuk, mint hogy régen ugye fűzték, ott is szárral kell, mert ha szár nélkül van, ott azon a nedves felületen elindulhat a romlás, tehát igazából akkor megpenészedhet. Ezért kell szárral szedni. És itt is van rivalizálás a szegedi és a kalocsai között, mint a halászléba a szegedi és a bajai? Van, igen. Mindig mondják, hogy ez jobb, az jobb, de szerintem amúgy hasonló, tehát itt Dunai öntéstalaj van, ott Tiszai öntéstalaj van, az nagyjából ugyanazon a éghajlati jövőn vagyunk, tehát azt mondom, hogy éghajlat az ugyanaz, tehát szerintem nagy különbség nincs itt, inkább az a kérdés, hogy ki hogy dolgozza fel utána. Meg milyen alapanyagot dolgoz fel, tehát nem mindegy, hogy válogatva van, vagy mondjuk
mindent bele alapon. Én nekem a termelésnek egy részét dolgozom csak fel, a többit azt nagy felvásárolom. A nagy feldolgozónak adjuk el, az már gépi szedésű, és akkor ezért egy fél hektár csípős is van. Nyilván egy picit abból is viszek haza feldolgozni, azt nagyon nem jó feldolgozni, tehát mind a szárítás, darálás, meg a válogatás is. Tehát itt a szikkadás után csipkedésnek hívjuk azt a munkafolyamatot, amikor kiszedik az asszonyok a szárát, meg kiválogatják a rosszat, tehát az erőset, azt kegyetlen csinálni. Tehát ott, hát az egy dolog, mert a kesztyű az édesnél is van, de inkább azt mondom, hogy ott fejenként egy 100 zseppi elmegy a nap végére. De jó, hogy maguk szeretik ezt csinálni, látszik az arcokon. Ja, így van, Ági néni Dunántúli. És én is szeretem csinálni. Én már 62 éve itt vagyok, azóta már úgy beletanultam. Azt kérdezik, hogy mit kell szedni, paprikát. A hosszú élet titka, hogy paprikát kell szedni. Jó kezd, jó kezdve végezzük a munkát. Nézzük meg, hogy a vödrökből hogy kerül bele a szákokba a paprika. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. Készítek egy eszméletlen körözöttet a fajszi fűszerpaprikából, fajszi sült fokhagymacrémmel. Biztos kóstoltak már sok változatot, de ígérem, ez lesz a legfinomabb. Kömény helyett római kömény, füstölt paprika, fűszerpaprika és jutúró. Az én körözöttemhez szükség lesz egy csonka vagy lilahagymára, 125 g jutúróra, csipet fűszerpaprikára, füstölt paprikára, római köményre, adunk hozzá 1 teáskanál mustárt, 2 evőkanál házi tejfölt. Sót nem adok hozzá, mert a jutúró alapból is sós. A fellazított túróhoz keverem a hozzávalókat, jó habosra keverem, pirítóssal vagy forró pitával tálalom. Titkos hozzávaló római kömény. Nem csak a neve, de az ízés eszméletlen. És a paprikától már csak a szilva a finomabb, most megmutatjuk, hogy készül az igazi aszalt szilva. Szia! Szia! Annyit értek a szilvához, mint a agysebészethez. Úgyhogy annyit tudok, hogy besztercei, meg Stanley. És ez most milyen fajta itt mellett? Ő egy Stanley ültetvény. Itt egy 6 éves ültetvényben vagyunk most. 1000 éve kóstoltam ilyen finom szilvát. De te egy Blue Free teszel most amúgy. Jó, hogy ez Blue Free. Nekem ez jobban ízlik, mint a Stanley. Az egy kicsit barackos, és egy kicsit savasabb az étkezésre, meg aszalni szoktuk ajánlani. A Stanley jó mindenre. Na már itt vagyok, szedjünk meg egy kicsit. Szedjünk. Mi csak kézzel szedünk, tehát úgy vannak a koronák kialakítva, hogy
nem szedjük, nem rázatjuk. Ez egy sokka fáknak, nem is szeretnénk. De ilyen jó érettet nem is kapsz a piacon. Nem. Már A Stanley leszedik? egy nagyon-nagyon jó fajta szerintem. Pontosan azért választottuk, hogy nagyon széles spektrumú a felhasználása, tehát tényleg és a cukorfoka meg fantasztikusan jó. És a lekvárt is ebből kész? Igen. Akkor ez nem is tesztek cukrot? Nem, a pálinkához se. Szilvához nem Tényleg? adunk cukrot. Semmit. Vagy nem permetezünk agyon semmit, tehát tényleg amit muszáj, sőt, hát aki ismeri a vegyszer árakat, az mindenképpen tudja, hogy semmelyik gazda nem permetezi agyon. Megmutatom neked, hogy nem ez a következő fázis, ez már ugye majdnem a vége, de a gyönyörű szép Stanley szilvánk, amikor kijön az asztalóból, akkor van, amikor szoktuk így ezt egy kicsit hidratáljuk, tehát hogy jöjjön vissza a nedvesség tartalma. Általában mi az asztalóból azt már csomagoljuk vákuumba, tehát az egy vákuumfóliába, hogy megmaradjon az az állag, ne száradjon ki, ne legyen túl lecses. Nem adunk hozzá egyébként semmit, tehát ennek látod te is, hogy gyönyörű cukorfoka van. És mennyi ideig van benne? Mert a szőlő az Nagyon nekem ilyen sokan. 3 nap, míg most Sok ez is, tehát ez is 20 óra. De kóstold meg azt is. Nekem az ízlik, ami nem annyira száraz, hanem olyan jó kis puhás. Az szárazabb, tehát Az azt száraz? veszem neked. És akkor ott be tudsz nyúlni, de az Elenged. az szárazabb. Ne. Az Ez a szárazabb. Stanley. De akkor ebből is. Egyébként Jó. egyet nézd meg, hogy milyen az. Na ez meg jó. Az de ez az asztalási idő miatt. Így Nem, van. ez rövidebb. Meg más, tehát teljesen más a Blue Free-nek a textúrája, a hús rostjai, minden teljesen. Tehát az egy tömöttebb, ez meg egy lecsesebb. A szőlőlekvár, ő egy Otellóból készül, itt a kis, de azt ismered. Az nem kell. Isabella Otello, ezekből szoktak lekvárt készíteni. Ez csak, Almával, ez Ebben is tiszta, van almalát. az pektin benne csak. Igen, hát a szőlőhöz kell pektint rakni, mert az annyira lecses lenne, hogy ez egy kicsit ilyen borzselés inkább, ilyen zselé az állaga, de nagyon-nagyon kedvelt lekvárunk az is. Mi csak növényi, tehát almapektint használunk, állatit nem használunk semmibe. Ez egy sült fokhagyma krém, Ezt el így van. tudnám képzelni akár kis. A saját kis fokhagymánkból készül, így van. Ő is egy ilyen régi terv volt, de az idén raktunk már annyira, tehát nagyobb mennyiségű fokhagymát, és akkor hát ez egy olyan termék, amiből nem győzzük gyártani. Tehát ugye nekünk be van a fokhagyma tárolva, és akkor mindig egy-egy adagot, hogy megcsinálunk, ezt így azonnal el is viszik, meg lerabolják, meg minden. Igen, már azonnal. jár a fantázián, Ez hogy egy- ezt lehetne felhasználni. Egyébként én raktam már így penne tésztához is, de akkor kell egy kis, bár van benne olívaolaj, de akkor kell egy kis zsíradék alá még, vagy olívaolaj akár, mert azért azt oda kapja. De ezt így pirítósra, fantasztikus, vékonyan, tehát nem kell az mondani, nagyon vékonyan, egy fantasztikus jó, és gyűjtjük mi is folyamatosan nem csak ezt, hanem bármelyik termékről a recepteket, hogy ki mire fogja használni, vagy akár hogyan készülnek. Sütőtök lekvár. Sütőtök lekvárunk is, az viszont dióval fantasztikus, azt egyszer teljesen véletlen ettem együtt dióval, úgyhogy az Szőlő, eper. Én ezt a naspolyát direkt alul raktam, mert naspolyát- nem szerettem a naspolyát. azt ugye meg kell, hogy csípje a dér, és akkor mi utána Akkor szoktuk jó. leszedni. Fűszersók. A fűszersokból van egy citromos zsájásunk, meg egy rozmaringos, most lehet, remélem, az, ami nálad van, az rozmaringos, az is a sajátunkból van, saját fűszerekkel, mint ahogy a fokhagymában is. A zsája, a rozmaring, az mind a sajátunk, azok vegyszermentes, minden, tehát ezt ügyelünk el. Ez a szívemhez közel áll ez a Szőlőmakrém. szőlőmagőrlemény. Úgy Azt készítik, pedig hogy ugye az megasszalod a Otellóból kipréseljük ugye a levet, vagy ezt a velőt, és a mag meg a héj ki van asszalva az asszalóba. Ezt utána, amikor teljesen kiszáradt, akkor leőröljük szinte ilyen púder minőségre, és akkor ezt szoktuk így. Nagyon-nagyon szeretik. Ez tele van antioxidánssal, a bélfalakra nagyon-nagyon jó. Sőt, azoknak is jó volt, ezt most már vittek többen, mert ugye a Crohn-betegek, meg vannak olyan problémával küzdők, akiknek ez nem szabad, hogy a bélbolyhokba belemenjen, és hogy ez egy olyan állagú, mert egyébként meg ehetnék, hogy csak a szemcse minőség miatt nem tudták a másikokat, és ezt meg tudják, és akkor ez nekünk nagy öröm, hogy
az egy szórófejes, sók azok őrlőfejesek, tehát akár újra tölthetőek. Kis pálinka. A pálinkánk is Az a is Stanleyből van, Stanleyből. ő egy 50 fokos pálinka, és hát nincs hozzáadva, szilvához nem adunk semmit. Az asszalványokból is nagyon sokfélét szoktunk készíteni. A céklából még van egy izgalmas kis céklalevünk, ami szintén teljesen natúr. Köszönjük szépen, hogy ide látogattatok hozzánk. Köszi. Nézzétek meg ezt a szalámikat. Mi történik most itt? Szedés után felakaszgatjuk a paprikákat ide, de van olyan szikkasztó, ahol magasabban is van. Nem a nap a lényeg, hanem az, hogy járja át a levegő. Körülbelül 1,5 hónapig itt van szedés után. Itt az egyik cél az, hogy szikkadjon, tehát hogy természetes úton is veszítse a nedvességét. A másik cél pedig az, hogy különböző biokémiai folyamatok játszódnak le. Igazából a szín koncentrálódik a termésbe. Ugye a nagyüzemihez képest ez a jó, hogy itt az utóérlés során tényleg a színanyag koncentrálódik. Eltelik a 1,5 hónap, visszajönnek a paprikaszedőnénik, és akkor azt már bent fedett helyen ugye először meg van tisztítva, aztán kiszedik a szárát, kidobják a csúnyát, és akkor csak a jó mehet a szárítóba. Egy szeletelés történik, aztán leszárad a paprika, tehát nyilván ott körülbelül egy ilyen kíméletesen 50 fokon szárítjuk le a paprikát, nagyjából egy nap alatt, és utána már kész van a félkész termék, amit már csak őrölni kell ahhoz, hogy fűszerpaprika őrleményünk legyen. És a magot is beledarálod? Anélkül nem lehet. Tehát a mag azért kell bele, hogy abban van az olaj, az adja az ízét, meg az illatát, meg az egész aromáját Kell neki. bele mag. És ha van benne olaj, akkor a színanyagot is sokkal jobban kiadja, onnantól kezdve, hogy bekerül egy pörköltbe vagy bármilyen ételbe. A paprika mellett sokféle növényt termelünk. Ugye ezek sima szántóféle növények, árpa, búza, kukorica. A vetésforgó miatt is kell, meg azért a nem öntözhető területeken ezeket meg tudom termelni. De a területnek mondhatom azt, hogy körülbelül harmad része az már kicsit különlegesebb növény, ugye a fűszerpaprika a legfontosabb növényünk. Termesztünk étkezési mákot, amit most már meg tudunk ugyanúgy csinálni, mint egy gabonát, tehát kombánnyal aratjuk, vetőgéppel vetjük, tehát nem kell túl sokat kézzel dolgozni a mákba. És akkor van egy-két ilyen kertészeti növény, amit szárítóüzemeknek készítünk. Itt például most a petrezselyem levél táblánkon vagyunk, ennek a petrezselyemnek a gyökerét nem lehet hasznosítani, mert sűrűre van vetve, tehát nagyon vékony. Itt csak a levelet lehet hasznosítani. De olyan illata van. Idén ezt már 3-szor vágtuk, most várom a 4. vágást, az valamikor a jövő héten fog megtörténni, és ezzel a 4 vágással én teljesen elégedett leszek. De olyan idénre. finom. És utána már a következő növény fog ide ennek a helyére kerülni. Ezen kívül még termelünk spenótlevelet, utána másodvetésben csemegekukoricánk volt, idén ez egy hűtőháznak ment, tehát fagyasztási célra. Kaporlevél is van idén, ez is másodvetésben gabona után, úgyhogy így ilyenekkel próbálkozunk, hogy meglegyen a több lábon állás. Hát köszönöm ezt a mákot, mert igazán jó mákot nem lehet kapni a boltban, amit Igen, sajnos idei paprikát még nem tudtam adni, de idei mákot azért köszönjük azért szépen. Hát aki ilyen jó termelői mákot szeretne, az keresse Zoliékat a Kocsis Majornál. Fölött volt a parasztbácsi, ilyen bajuszra. Azt mondja riportán, hát az árulja, mert bátyám azt mondja, mi a hosszúra titka. Micsoda fiam, azt mondja, hogy megveregette vált. Türelem ki a szegénységhez. Hát igen.